Sziasztok, gyerekek! Nagyon jó témánk lesz most. Arról a felismerésről lesz szó, hogy az összes gondunk és problémánk, és ugyanakkor az összes gondunknak és problémánknak kulcsa és megoldása is belőlünk ered, és bennünk található meg. Tehát nem csak a bajaink, hanem az örömeink is. Miért? De nagyon sokat szenvedünk a hatalomtól. Nagyon sokat szenvedünk attól, hogy másoknak hatalma van fölöttünk, még a társadalmi értékítélet is ugye elítéli, sőt büntetni is rendeli a zsarolást, ha valaki zsarol a másik fölött. Aztán ugye az érzelmi zsarolás, amikor valaki, hát az már nehezebben tetten érhető, de amikor valaki bűntudatot kelt a másikban, vagy netán, ugye most volt reggel egy hír, hogy egy kollégiumban valaki kölcsönkérte a szobát, és a másik egy ilyen dróton keresztül fölvette, hogy ő ott mit csinál, és kiderült, hogy egy azonos neművel, hát homoszexuális csókolozás volt, és azt föltette az internetre, és az illető fogta magát, és öngyilkos lett, és leugrott a nem tudom melyik hídról, és hát 5 évig terjedhető börtönt fog kapni, aki ezt közzétette. Aztán ott van az, hogy hát ma Magyarországon rabszolgaság, hogy ugye egyik ember a másikat sufniba zárja, elveszi a nyugdíját, és ott hát méltatlan körülmények között adj meg disznóolva, meg az állatokkal kell, meg a leglehetetlenebb dolgok. És hát nagyon föl tudunk háborodni ezen, pedig nekem volt egy hatalmas nagy fölismerésem, és ezt szeretném megosztani veletek. Az életemnek egy bizonyos szakaszában rájöttem, hogy én nagyon sokat kesergek azon, hogy ennek, annak, amannak hatalma van fölöttem, és hogy mit csinál velem, és hogy mozgat. És aztán rájöttem, hogy senkinek nincs hatalma senki felett, gyerekek. Mi magunk adunk hatalmat a másiknak, azzal, hogy félünk tőle, azzal, hogy kötődünk hozzá, ugye, azzal, hogy meg akarunk felelni neki, adunk a véleményére, félünk a haláltól. Hát gyerekek, ugye amikor azt mondják, hogy életveszélyes fenyegetéssel vette rá, hogy a rabszolga legyen. Na de gyerekek, ezt csak akkor lehet velem megcsinálni, ha én félek a haláltól. Ha én azt mondom neki, hogy ölj meg, de én nem leszek a rabszolgád, akkor mit tud csinálni velem a rabszolgatartó? Bűntudatot akkor tudnak bennem kelteni, hogyha bennem van ítélkezés, és én ítélkezem önmagam fölött. Ha én azt mondom, hogy miért ne csókolozok egy másik férfival, nekem úgy tette kedvem, neki is kedvem tartja, ti nektek meg toll a fületekbe. Hát akkor mit tudnak velem csinálni, hogy közzé teszik a internethálón, vagy a Facebookon, hogy fölteszik, hogy és a kamerára vették, hogy én csókoloztam. Na én csókoloztam, kinek mi köze hozzá? Kit bántottam vele? Én nem folytogattam közben, ő se engem, nekünk ez így tetszett, és kész. Miért ne csókozzon 2 férfi, vagy 2 nő? Ha ő neki kedvük tartja, az már megint más dolog, amikor már külön ugye tattarázni kell és fölvonulni kell, hogy a büszkeség, ami tulajdonképpen ugye a meleg büszkeség napja pont az ő kisebbségi érzésükről szól, és a belső konfliktusukról szól. Ugyanúgy, ahogy a hatalomvágy, a mások fölötti uralkodás hatalma, igen, hatalma van én, és akkor az élvezet, láttam egy őrigetet, egyszer le volt egy ilyen aranyozott trónusszerű székbe fotóztatta le magát, azt a lelki poklot,
hatalomigények kifelé, a világ felé mindig annak van, akiben a lehető legnagyobb a sötétség. Azokat még jobban kell sajnálni, mint azokat, akiket az istálóba tartottak. Az aztán a lehető legaljának a legalja. Akinek annyi hatalma sincs semmi fölött, önmaga fölött annyira nincs hatalma, hogy kifelé pótlékként, pótcselekvésként, ahogy ugye aki nem adja meg a szeretetet magának, az a külvilágból igyekszik beszerezni a szeretetet. Aki nem adja meg a hatalmat önmagának, az a világból igyekszik beszerezni, és a világ fölött igyekszik hatalmat gyakorolni. Tehát gyerekek, ez egy tévegés azt hinni, hogy igen, mert hatalmaskodott a másik fölött, sátáni ugye a hatalom. A hatalmat mi adjuk mindig mindenkinek. Ezt ismerjétek föl az emberi kapcsolataitokban. És abban, amikor ti ki vagytok szolgáltatva valakinek, hogy ti adtátok a hatalmat neki, és azt bármikor vissza lehet venni. Hát mi az, hogy tegyük fel Észak-Koreában ott van egy ilyen beteges, rettegve körülnéző, lelki görcsökkel rendelkező ember, a halálához közeledő diktátor, és akkor nem tudom, hány millió ember fél tőle. Hát ez nem nevetséges, meddig tartana őt letolni a trónjáról? A hatalma nem belőle származik, hát látszik is, hogy egy siralmas, szánalmas lelki állapotban lévő ember, meg mindenki egyébként, aki visszaél a hatalmával is, ugye öncélúan ottan fogja a király jogarát, vagy miniszterelnöki címerét, vagy akármilyen pozícióját. Az emberek adják neki a hatalmat. Ő attól erős, hogy az emberek odaadják neki. Na de hát miért? Hát miért kell azt odaadni? A hatalmunkat, és ha már odaadtuk valakinek, hogy hatalma legyen fölöttünk, az gyerekek bármikor vissza tudjuk venni. Én megtettem az életem során. Sok embertől visszavettem a hatalmat, és ők ugye azt hitték, hogy nekik van hatalmuk fölöttem, és ültek a zsíros bödönben, a jó meleg langyosban, és megszokták azt, hogy ő csettint egyet, és akkor aranyvékkor azt teszi, amit ő kitalált, és akkor ilyen nagy tágra nyílt szemekkel néztek rám, amikor én visszavettem a hatalmat, és nem értették. És akkor jöttek a különböző mondókák, hogy milyen barátságtalan vagy, milyen csúnya vagy, mert nincs benned szeretet. Pedig csak azt történt, hogy visszavettem a hatalmamat, amit én adtam nekik. Lehet, hogy nem kellett volna. Mindegy. Adtam nekik, visszavettem. És azt mondom, gyerekek, ha nem tetszik valami, ha úgy érzed, hogy valakinek hatalma van, hogyha elnyomnak, a szabadságod belülről fakad, az benned van. Vedd vissza a hatalmat, és már is nem lesz másnak hatalma fölötted. És ne dőlj be a csábításnak. Marha nagy a csábítás, gyerekek, hogy a másik felett hatalmat gyakoroljunk. És sok van, aki ugye nem vesszük észre, és kínálja nekünk a hatalmat fölöttünk. És olyan könnyű rácsapni, mint a gyöngytyúknak arra a bizonyos dologra az udvarban, hogy és akkor élvezkedem benne, hogy nekem hatalmam van fölötte. Ő most szerelmes belém, és akkor aztán egy kicsit csicskáztatni, egy kicsit ezt elértem nála, erre is képes volt. Ugye, ne éljetek vele vissza. Vegyétek észre magatokba, hogy micsoda egy olcsó alantas dolog ez. Tiszteljétek meg a másik embert, becsüljétek. Isten az embernek az állatok és a növények fölött adott hatalmat, ember fölött ne gyakoroljon hatalmat. Ti se uralkodjatok máson, és ne is tűrjétek el, hogy uralkodjanak rajtatok. Legyetek szabadok. Sziasztok, gyerekek!